Szia! Ugye tudod ki vagyok, hallasz? Az meg várjál. Na ki vagyok? Bazd meg, elmúlik be a neved, de mindjárt. Nem áll, ez komoly. Várjál, mindjárt mondom, csak Na, adok időt. Ruhámat meg tudod mondani, hogy milyen? Azóta se öldöztem át, azóta is ugyanabban büdösödök, úgyhogy nem lesz nehéz. Gyere pirózba. Gyere Az RP is pirózba. volt. Lehet árulni barbecue-t egyébként, vannak itt ilyen barbecue szendvicsek. Igen? Hát nézd meg itt mik vannak, itt van hozzá ketchup. Itt. Na, komoly, kis komoly. Ketchup. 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 Itt ketchup. Ja. Itt figyelj, itt vannak hozzá kis izék. Ja. Azok ilyen autóhoz, ilyen egyéb italok. Aha, ja, autószerelés közben Ugye? gondolom szeretettel fogyasztják itt a Így van, szerelők, aztán... Ja. Ezt szokták inni, gondolom. Nagyon jó hidratál. Gyula! Mi van? Amik oda fel vannak rakva, azokat szoktátok inni szerelés közben? Ja. És csak Halló! a Dark Sziasztok. Elhagytad, baszki! Szöke, itt az a 21 harmadik, a 15, 21. Meglátni dobálva a labdával. Mi a fasz? Hát, Esküszöm. Egy kis köccel? Azokból a nullos speciál. Tessék? Fekete. Kinél? Vágás. Köszönöm Kollégát szépen kérdeztem, magának nincs adni. esetleg köccel? Ja, nincs. Kollégának van? Adok. Szólok. Ja, magának van? Igen, tessék. Köszönöm szépen. Remélem azért majd a forgalmi meg biztosítási hiányt azt azért elnézik. Ha ne talán, úgy alakul. Az illeszette autód? aha, az annyi. Elvihetem egy körre? Köszi. Vigyed. Végül is utána volt. Én van veled, Alex. Hát Attila, őszinte leszek. Ez egy rakásszar. Lid 630-as rendszámú autó, az öné a szőke póló. Attinak nincsen benne nója. Nem, az övé az Ja ez. jó, az nem az a gyerek volt. Ja, Hát, azt akkor- hittem, itt fejbelövés lesz itt. De volt egy kis dagadék pöcsfej vamzár, aki egy kis picli. Na erről Nem mesélj már akarok kicsit most többet. Nem akarsz erről tudni sem, de mindegy. Hogy ne akarnék? Na mindegy, milyen kertészek vagyunk, mentünk. Ja, gondolom. kertészkedni. Megkötözni nem akarsz? Miért? Minek nézel engem? Ja. Bocsánat. Itt volt egy kis picli. Itt ebbe a venenóba. Aha. Azt Mhm. le akart minket lőni. Te aranyos, hogy visszahoz. Dick. Ha még Mert ilyet. minek nézel engem? Hát nem tudom, figyelj, valami mafiózónak, de Én lehet rosszul amúgy látok. a szép szó. Énekelsz egyet, fizetek érte. Ne, mennyit kérsz? Hát nem tudom. 200 000 énekelnél? Igen? Dehogy is, hát maga a számlám 430 000. Na, kifizetem a számládat kifizetem, csak énekelj nekem egyet. De mi? Aztán Várjál, utána majd várjál. eldöntöm, hogy érte annyit. Hullap helyes fehér. Hát nem, reppelj valamit, akkor úgy mondom. Nem tudom, geci. De baszki, attól még reppelj valamit, vagy énekelj. Akkor énekelj, hogy reppelj nem tudsz. Most nem jut eszembe semmi, amúgy. De nekem tök mindegy valami azariát, vagy valami mostanság felkapott dolgot. Mindegy, nekem már... Nekem nem is akartam más, hogy mi az is. Nem áll. Itt vagyok 10 000 a számlámon, nem? Hát, Meg is baszki. kell tankolni a szart. Na, Menjek megtankolom neked. dolgozni. Nem tudom, még nekem pénzem nem lesz kajára. Hát, veszek neked kaját. Nem akarom, hogy itt rossz dolgokra költs. Nem Bemész izé a vagyok. Rose-ba, azt elköltöd az összeset piára. Isten ments, nem vagyok én alkoholista. Hát most nem azért, mert hogy azt nézem ki belőle, csak hogy na, érted most. Honnan a rákból tudjam, érted, hogy magamból se nézném ki, azt mégis megcsinálom. Figyelj, ez a te kocsid? Igen. Na, akkor mehetünk ezzel. Elmegyünk egy ruhaboltba. Na, mert itt az a baj, hogy nem tudsz kéregetni. Ez a legnagyobb probléma. Nagyon szarul kéregetsz.
Ja, De a ruhaboltba vigyél el, légy szíves, itt van balra egy Megyek. ruhabolt például egyből. Te nagyon pénzes ember lehetsz, ilyen autóval mászkálsz össze-vissza. Dehogy is. Figyelj már, egy kis apróval nem tudnál megdobni? Hát, nincs Egy 100-assal vagy valami? Szép napokat. Szép napokat. Tessék itt kis apró. Köszönöm Parancsol. szépen. Köszönöm szépen. Néha találunk értékeket néha, Tényleg, ami épp, hogy ó, arra Isten, elég. köszönöm Most- szépen, most- köszönöm Nincs szépen. meg. Kukába ezt találtam. Ezt Csókolom, te. elnézést, kukásként dolgozok, de ilyen szíves van kis segíteni egy kis Bemutatsz, hogy mi apróval. lesz? Igen, légy szíves. Egy kis apróval, ne legyél már izé. Hát, már elvitte, avarod. Már nektettem, csak mondom. Felezd el vele. Csókolom, Fika bácsi. Csókolom. Meg tudna dobni egy kis apróval? Egy kis apróval legyen szíves. Az baj, nem értettem. Egy kis apróval, tessék, már kukásként dolgozunk, hajléktalanok vagyunk, így alatt. Elég lesz. De ezt még kaját sem bírok venni belőle, most ne haragudjunk. Hát nem, hát. Mennyi van nálam, Dick? Öcsém, milyen embereket? Miért Ö, nem? menjünk oda, hogy rám. Kecik olyan... Aha, jó, menjünk. Csókolom. Csókolom, minden rendben van? Csókolom. Kukásként már dolgozunk, kidobhassuk a rajta kukába nem esetleg is. egy kis apróért. Ha már rajta nem is, de rajtunk segítenének, és 100-asra meg tudnának dobni. Lennének Hallod? olyan szívesek. Barátom, éppen hallok, ti parhálsz, normális? Muszáj, hát hajléktalanok Hát. vagyunk. Uram, haldoklik a barátja. Ő itt. Hát nem látod, hogy mi történik itt? Azt hittem már megburdált. Egy kis apróval tessék már kisegíteni, ne legyen már izé. Hallod? Állj fel, adok egy kis aprót. Ennyi kell. Kevés kell, amennyit tudsz éppen érteni. Amit jónak lát. Adok egy 5-öst, Pali, jó? Jó van. Na, Egy kis szevasz. apróval engem is megszállsz, azt takarodtunk is. Itt Így sem van, így vagyunk. Mi lenne apró nélkül takarodnátok? Hát, Nem jó. baszki, az úgy nem fair. Na, itt az 5-ös, Pali. Bám! Oh, Te is. Na gyere, Dick. Dick. Gyere, döldóba támadom. Ja, tényleg. Dick az még elbújik, he. Jó, te menjünk innen. Jaj, Mindjárt kis apró. intézem. Tessék, Azt a nem jóját, hát köszönöm szépen. Szavaztok. És te Igen, is felezzük kaptál? le. Nem, azt mondta felezzük meg. Adott 1 milliót. Geci nagy profitokat behoz, milliókat basztam el a tesó. God, yeah.